Az Újpestnek az előző fordulóban is fontos lett volna győznie, de végül 5-5-ös döntetlenre végzett a Borsod-Volán otthonában Miskolcon. Most 3 kulcsember hiányzott a csapatukból, Szűcs Richárd, Szimcsák, illetve Rissuti a sérülés miatt nem szerepelt ezen a mérkőzésen, márpedig ők az előző fordulóban lőtt 5 góljukból 4-et szereztek a lila-fehéreknél. Fehérmezben a házigazda hagyományos szerelésében a kiváló formában lévő Vasas, amely a második percben Takács Márton góljával előnybe kerül. Egy eladott labdára Sámson csapott le, és nyomban megjátszotta Takácsot, akinek ez a 18. gólja a szezonban. Villámgyors vendégvezetés, aztán Rodrigo rúgja tovább a labdát, Kovács Norbert zavartalanul, a kipattanó pedig hiába ér hozzá magyar, veres révén a kapuba kerül. 0-2. 5 perc alatt 2 helyzetéből 2-t értékesít a Vasas, amely az előző 3 fordulóban 2-szer is nyert, és az előző körben megszorongatta a Berettyóújfalut, 5-3-ra kapott ki. Itt pedig már a harmadik gólját szerzi a 6. percben egy gyors támadás révén. Fehér Krisztián volt a befejező ember, Molnár és Sámson készítette neki elő. Borzasztóan kezdte hát az Újpest, amely ősszel győzött a Vasas otthonában, pedig az első 10 percben 2 gólt is kapott. Egy szabadrúgás kombinációt Tvaruska lőtt mellé. Aztán megint jön a Vasas a 10. percben. Rodrigo ez még kijött magyarról, ez viszont már bent van. Veres Gergely második gólja a mérkőzésen, az 5. a bajnokságban. 0-4. Erre bármennyire is tartalékos, bármennyire is rossz passzban van az Újpest, kevesen számítottak. Egy óriási szépítési lehetőség, Pető hagyta ki, aztán Takács, ő a gólszerző. Rodrigo remek paszt adott. 0-5 a 12. percben. Takácsnak is kiválóan megy ezen a mérkőzésen. Pető a 14. percben. Tvaruska áthámozza magát Pálygergőn, és szépít. Ez a 10. gólja Tvaruskának. Időközben egyébként kapust cserélt az Újpest. Magyar helyére bejött Pátrovics. Ez a 15. perc. Pető, poncok. Megpattan a labdája Sámson lábán, Píl elmozdul. 5-2, zárkózik az Újpest. Náluk Jávor István az egyik futsal legenda a pályán, kényszerűségből is. A túloldalon egy másik futsal legenda, Kénoszt Ferenc irányít. Ez is tehát a mérkőzés érdekessége. Egy pompás Vasas akció megint. Rodrigo pörgeti át Pátrovics fölött a labdát. Takács adta ezúttal a gólpaszt a brazilnak. 6-2-es vendégelőnnyel fordulnak a csapatok. Meggyőző, érett teljesítményt nyújt a Vasas. Ez a második perc, a második félidőben Rodrigo üres területre fut, és Kovács labdájából könnyűszerrel lő gólt. 7-2. Rodrigo hatalmas erősítést jelent a Vasas számára. 29. perc, egy szöglet, Fehér, nagyon rosszul helyezkedtek, nem figyeltek az újpestiek. Molnár szögleténél Fehér volt eredményes, ez már a 15. gólja a szezonban. 8-2. Megint egy Vasas labdaszerzés, Sámson lövi előre. Takács óriási helyzetben, Füzit szerette volna megjátszani, sikertelenül. Aztán összejött a 6. csapatszabálytalanság a Vasasnál, Cufál kisbüntetőjével. 8-3-ra zárkózik az Újpest. Mindez a 37. percben történt. Aztán vészkapusra váltott a hazai csapat. Jávor a játékosedző azonban rosszul passzolt, Veres kihasználta. Eddig összesen szerzett 3 gólt a bajnokságban, ezen a meccsen is triplázott Veres. Ezzel 9-3, majd Tvaruska révén a 38. percben zárkózott valamelyest az Újpest, de még ugyanebben a percben Kovács Norbert 10-4-re módosította az eredményt. Teljesen kiszolgáltatott helyzetbe került Jávor, a vészkapus. Vasas színekben ez volt a második gólja a Ferencvárostól érkezett Kovácsnak. Még egy labdaeladás a 39. percben, és a kontra végén Takács Mártonnak kell az üres kapuba passzolnia. Ez a harmadik gólja a meccsen, a 20. a bajnokságban, ott van a góllövőlista élmezőnyében. Nagyon elveri a Vasas az Újpest együttesét.
A végén még adódik szépítési lehetősége a lila-fehér csapatnak, egy újabb kisbüntető révén, ám Becsei az első labda érintésével védi Cufál lövését, így aztán a Vasas 11-4-re győzi le az Újpestet idegenben. Már az elmúlt hetekben is voltak gondjaitok, de minthogyha ez most tetőzött volna, és az első perctől, tehát hogyan láttad ezt? Hát igen, sajnos ez úgy néz ki, hogy ez várható volt, hogy előbb-utóbb becsúszik egy ilyen eredmény. Ezt a mérkőzést ezt nem most vesztettük el, hanem tulajdonképpen az egész tavaszi szezon már erről szól, mint hogyha ismételni az ember magát. Csak most az volt a különbség, hogy aki itt volt a pályán, az is belefásult ebbe a dologba. Kapjuk a pofonokat sorba, nehezen viselik a játékosok, és Isten igazából szerintem kicsit fel is adták ezt a dolgot. Említetted, hogy aki itt volt a pályán, egyre kevesebben vagytok, legalábbis úgy tűnik. Hát igen, most jelen pillanatban mondjuk, most azt mondom, hogy 3-4 ember hiányzott, meg jó magam is, én is ráestem múlt héten a térdemre, tehát én sem tudtam úgy oda tenni magam, ahogy kellett volna. És hát az volt a szörnyű, hogy ez a mérkőzés, ez meghatározó meccs volt így a legjobb 6-ba kerülés szempontjából, de hát az ellenfél sokkal jobban akarta a győzelmet, megérdemelten nyertek. Gratuláltunk neki, de még egyszer mondom, ez a mérkőzés nekünk nem itt ment el, hanem már jóval korábban sajnos. Zsolt, az első perctől uraltátok gyakorlatilag a mérkőzést. Mi változott az edzőváltás óta, mert nagyon-nagyon összeszedettnek és végig motiváltnak tűnt a csapat? Hát az első felvetéssel kapcsolatban ez volt a taktikán, hogy végig nyomás alatt tartjuk az Újpestet az elején, és be is jött. Hát az edzőváltás óta az történt, hogy kicsit jobban együtt van a csapat. Szerintem ez. Meg jött egy brazil srác, azt mindenki látja, a Rodrigo, és ő egy nagyon jó játékos. Tele voltatok önbizalommal, ez a gyors góloknak volt köszönhető, vagy egyébként is az elmúlt hetek eredményei ezt előidézték már? Az elmúlt hetek is a sikerekre egy kicsit felbátorodtunk, de az, hogy az egész éves munka, hogy most minden kicsit a helyére került, próbáljuk egyre többet a gyakoroltakat játszani, egyre jobban kezdjük kiismerni egymást. Természetesen ennek még idő kell, hogy nagyon jól működjön, de azért már látványosan megmutatkoznak az eredményei. Azon túl, hogy boldog, láthatóan nagyon felszabadult is vagy, és a csapatod is az volt a mérkőzés alatt, ugyanakkor nagyon érettel játszottak a fiatalkorukat meghazudtolva. Mennyi munkádba kerül az, hogy ezt az érettséget kivigyék a pályára? Hát együtt dolgozunk rengeteget a fiúkkal, tehát 3 edzés vagy 4 edzésünk van egy héten, tehát ez rányomja a bélyegét, és próbálom, még így is siettetik a játékot, megnyugtatni próbálom a csapatot. Remélem, hogy még jobbak leszünk, de én azért nem értékelem ezt túlra, ezt a sikerünket úgymond, mert egy foghiányos Újpest volt, aki 3-4 rutinosabb nem játszott. Hát remélem, hogy ez azért nekünk erőt ad mindenképpen, őnekik meg hát sok sikert továbbjában.